Üdvözlünk mindenkit hatalmas nagy szeretettel, sziasztok, én Zoli vagyok. Én meg Réka, és ma fantasztikus vendégeink vannak, Dani és Viki. A mai részben doblézni fogunk, a Double Animals-zal fogunk játszani. A terv az, hogy átmegyünk mind az öt játék változaton, meglehetősen gyorsan, készültünk egy felső kamera nézettel is, úgyhogy nem maradtok le semmiről, csapjunk is bele. A játék arról szól, hogy megnézünk két kártyát, teljesen mindegy, hogy melyik kettőt, és lesz egy közös szimbólum. Állatokról van szó, ha valamelyik állat nehezen felismerhető, akkor... Az direkt van. Próbáljátok meg körülírni az adott állatot, például ebben az esetben mi a közös? A lajhár. A lajhár? Ez most akkor olyan ennyi idő alatt kitaláltad? Igen. Zseniális vagy. Így ott a lajhár. Ötféle játékmód van egyébként. Így van. Az egyik legegyszerűbb, a gyűjtögetős játékmód, amit a toronynak hív. A torony? A játék. Kezdjük ezzel. Mindenki kap egyet. Magadnak gyűjtögeted, a sajátodat nézed a középsővel. Amint elfogyott a középső torony, utána megszámolja, hogy kinek van több gyűjtött lapja, és akinek több van, ő megnyerte a játékot. 3, 2. Bagoly! Igen. Oké. Én miért a tévedet nézem? Az egy másik játékmód, drága. Nincs. Nem tudom. Rákocska! Jézus Úristen! Nem. Krokodil! Ez azért nice! Úristen! Sirej! Nem látom, megjegyeznem, hogy mik vannak a kártyámban. Pivaj! Van, azt nem. Kakas! Te egyet megjegyeztél, mi is azt fogod mondani? Igen, arra várok az, hogy az előbb volt pelikánom, most nincs. Miért nincs? Ó, mert rátetted az újét, ugye? Jaj. Kutyi! Vagy ez nem kutya? Kutya, de. Egy ilyen arany szőrű kutya. Az inkább kutya. Nyuszi! Tessék, ott járt már. A rövid távú memóriánkat most egy csillag dobozt. Színünk is más, mert ez szemétség. Aj már! Ez a harsa muréna hal, ez a hosszú szürke hal. Hal, muréna hal. Nem igaz! Nincs megkeverve. Nincs. Pedig de. Nyúl! Külszeg nyúl! Hát mi a hogy volt nálam is? Úristen, ez a mutáns szúnyog. Légy? Igen. Legyen szúnyog. Jó. Flamingo! Olyan ravasz, mert méretben más, és... Hát persze, meg mindenben. A színe is más. Kékbirka például. Szarvas. Muréna hal! Aminek van egy hivatalos neve, de nem érdekel. Gürüszemű béka. Ezt úgy lehetne nehezíteni, hogy a helyes nevét kell mondani. Elvileg van egy játékszabály, mondja. Tücsök. Ez a pici. Milyen tücsök? Elnézést! A szúnyog, nekem a szúnyog! Nekem a szúnyog és a sasmadár volt. Még egy gorilla. Nincs megkeverve, de malac, rózsaszín malac. Atya Isten. Danki, azaz szomár. Én nem tudom, hogy ezek milyen állatok. Devevér. Ez a sirálymadár. Most újabb állatok jönnek. Hát igen, van egy pandamaci, kövér kínai pandamaci. Én miért tudok itt? Oroszlán. Kenguru, sárga kenguru. Az nekem is volt. Nem. Jak. Micsoda? Jak. Még egy csönt. Ez kész erre rá, az a baj, hogy az ember nem áll rá. Ez a galambszerű. Kenguru! Galambszerű közben. Na, jó. Vigyen akkor. Szamár. Na, ne, nézd! Kutya! Jó. Delfin! Milyen delfin? Jégesmedve! Igen. Kiestem, teljesen megfogtam. Az megy. Egyet látnék, ami minden olyan, de egyet tényleg. Skorpió király! Ott volt a kutya. Ja, nem. Hát ez kész. Egér. Oktopusz az a poli. Nyúl. Nyúl. Poli. Ez mi? Delfin. Vagy mi ez? Nyíltok rá. Szép. Én megszámoljam ezt. Számoljam. Egyébként azt szeretem ebben a játékban, hogy tényleg így összeülnek egyébként higgadt, kedves emberek, és ezt csinálják, hogy Ne csinálj, mit van! És így csapkodják az asztalt.
Nekem van ez a játékhoz egy külön történetem, és régen beszéltük, hogy megosztom. Életem először ezt a játékot, és utoljára egyébként ez a második alkalom, hogy játszom. Én ezt egy Budapest-Toronto repülőjáraton játszottam, egy 5-7 éves kislányjal, valamit édesapjukkal, ugyanis én úgy voltam vele, hogy nem akartam kipróbálni ezt a játékot, én ezt túl egyszerűnek tartottam. Csak annyira késett a gépünk, hogy kénytelen voltam megkapcsolni az óriási kulcs, gyertya! Egyéb ordibálásokban, és ez repülőgépen is lehet játszani, mindenkinek ajánlom oda is. Úgyhogy ott kipróbáltam, és azóta ugye nem vettem kezembe, de... De milyen érzés? Most milyen érzés, hogy a kezedben van? Hát ez az állatos koncepció, ez nekem kicsit új, mert régen szimbólumos volt. Igen. De nem tudom, hogy hogy állom, azt hiszem, nem 15. 15. 13. 19. Jó, oké. Köszönjük asszisztáltunk Dániel győzelmet. Most a fussunk is le egy másik játékra. A következő játékmód a kút. Ebben nagyon jó leszek. A kút névre hallgat, ezt még nem játszottam. Ennek a játékonnak a fonákja, mindenki egyelő számú lapot kap, és megpróbál minden hamarabb megszabadulni ki. Egyébként itt vannak a nevek. Ennek legelőször sikerül, ez egy versenyhangulatú játék, egy picit más játéktechnikai dolgokat tartalmaz. Igen, itt hivatalosan van ilyen... Van leírás, hogy melyik micsoda. Kortszárnyú delfin. Kérlek. Majdnem. Most válna az ölelőt. Medúza is van. Kimondó medúzát valaha, soha senki. Csikóhal, vagyis van benne. És tücsök is van egyébként, csak nem az, amit te mondtál, igen, de van egy tücsök benne. De nem is így találni. Nem, sajnos. Pisztráng egyébként a Muréna hal. Pisztráng. De murénás van. Igen. Érdekes állatok vannak benne. A hód a legviccesebb, nem tudok is élnie kellene. Így néz. Most hogy ezzel akarunk ezt használni, vagy lehet tovább is a vicces. Pont nem jön ki. Igen. Nagyon kevés. Kijött? Csak majd dobálni kell rá. Egyszerűen kell szabadulni. Fordítom ki, és dobáljuk. És dobáljuk. Azt mindenki memorizálja, mi van az első kártyán. De az csak 3 másodpercig érdekes. Jó, csak hogy egy pici-pici trükkösek legyünk. A legfelsőt fogom felfordítani. Jó, te készültünk? Igen. Akinek először elfogy, az nyer. De mi ezt nézzük, ezt fordítsuk fel? Elfogy, ő nyer. Fordítom a legfelsőt. De most a sajtokat megnézhetjük? Oké, 3. 2. Nem készültem fel. Zebra! Ez sajnos. Akkor ez a nyúl. Pók! Teges! Nem jó játékmód. Csün! Papagán! Mi van már? Kutya! Hód! Akár. Oha! Gyorsnak is kell lenni itt. Nyulacska. Micsoda? Ez a ja, nyúl. Én még mindig az elsőt várom. Bivaj! Bivaj! Tigriske! Tigriske? Izé, hogy hívják ezt? Te jó Isten! Nem jut eszembe, pók! Pók! Sirály! Bogonakon! Ez nem ugyanaz, melyik? Nem ugyanaz. Az egy pelikán. Cheater vagy, Viki. Ne cheaterj! Nyugodtan dobd rá, ha van. Egér. Na most itt is semmi közös nem volt. Igen, nekem sem. Polip. Olyan nincs, hogy nincs. Majom, medvedisznó ember, majom. Gorillaz. Tücsök. Da! Ott van. Van rajta egyetlen. Delfin! Menjél már! Nevezd meg gyorsan. Én találtam egy delfint, érted? Hol van? Itt egy nincs. Pelikán. Nem létezik. Ügyirat. Low. Hello. Nincs disznó. Disznó ember. Hát annyira ki van számolva, hogy 8 darab. Ebben semmi közös nincs. Pingvin. Menj már pingvineddel. Disznó. Na. Pupu. Tehén. Mi? Milyen tehén? Ja, tényleg. Skorpió. Delfin. Delfin. Tehnyes még. Ne, hol legyen? Fokamigó. Francba. Disznó. Mi? Meg. Ott van gorilla. Gorilla. Jó van. Gorilla, kenguru. Opossum. Ajaj. Fejezd be. Nálam maradt 4. Nálam 3. Hagyjuk. Kettőből kettős rácok. Oké, köszi szépen. Húha.
Kicsit. Nézzük egy más lapot, most ezt fogja következni? Igen, ezt fogja. Most egy más lapot fogjuk. Most a forró pontja játék mondom. 3, 2, 1. Nem látom Daniét. Rák. Ne már! Ticsak! Áj, de szép! Hú! Hú. Csak erre sokat lenni valamit egy első körben. Azért azt kell mondjam, hogy... 3, 2, 1. Nyúl. Medve. Jeges. Húha. Húha. Bocs. Papagáj! Igen. Egyébként az durva, hogy a gyerekek mennyire jók ezen a játék. Nagyon. Szóval játszottam 5-6 évesekkel, és konkrétan szarrá vertek, és meg szépen fogalmazottam. Igen, szóval még a nálunk is az, hogy az apukáj az 5 éves kislány, meg én is aludhatunk a 7 éves kislányjal a szemben. Úgyhogy ez megállja a helyét, ez a történet. A legrövidebb memóriáját dolgoztatja meg az emberek, ami 3 másodperces. Ez nagyon gyorsan tanulj meg bizonyos számú dolga. Hát nézzük meg 3-2-1. Sűn! Sűn! Mi van? Zebra. Köszönöm szépen. Igazán. Fel sem fogtam mi van a kártyámmal. 3-2-1. Ne már! Nem látom, hogy tegyős, Dani, ne csalj! Tegyős! Na? Bogoly. Bogoly. Hol a bogoly? Az meg ez. Ó, tényleg. Bogoly, te vagy. És négykört játszunk? Ez utolsó? Nem, az összesen nekem van. Jó, az összesen, bocsánat. 3, 2, 1. Dezi. Francba. Most akkor úgy ezzel keresnem, ugye? Krokodil. Mi? Hát ilyen érzés. Mi? Izé. Hát ez... Pingvi, mi ez? Telikát! Pingvi? Nem lesz elviszve. Pingvi? 3, 2, 1. Hú, na. Na, kemény ez a tempó. Ez nagyon durva. Macska. Kucsot. Zebra. Ó. Hát ez nem a stratégiai tervezésről szól, ezt kijelenthetjük. Nem igazán. Gyorsasági játék. Hát de úgysem. Majon gorilla. Micsoda? Gorilla. Hát... Aranyhal. Tényleg. Szép. Ez nem a legnagyobb, hogy nem szűrik ki az ember. Igen, ez a legnagyobb. De mi konkrétan tatának számítunk, hogy gyerekek, hogy játszanak? Járókeretből veszik ezt a dolgot. Várjál, de szépen van rajzolva. Jaj, de kis helyesek! 3, 2, 1. Na. Sőt. Bocsánat. Hát ez hihetetlen. Mi? Hát... A stratégiám egyébként az, hogy a legnagyobbat megnézni, és megszabadulni tőle, minél gyorsabban. Ez durva. Akkor neked stratégiám. Van stratégiám. Ez egy stratégiai játék, azt kell, hogy és működik. Nem működik. Oké. De ha nincs belőle. De ne csaljál, nem látom a tiédet. Ez a tiédet. Valami. Nem. Mutatom Dani stratégiáját. Nem így van. Mutasd. Egymásra figyeljetek, ne rám. Persze. Én már látok. A bárány sose volt párban. Soha. De ez nincs csak egy bárány. Tehén. Szép. Tehén. Most letapasztod az ő párját. Hát ez az. De el is tudtam mi az, úgyhogy tök mindegy. Ez a delfin. Jó, viszem nekem úgyis. Majd. A klasszikus végig játszhatjuk, de gyorsan osztok újat. Szép. Egyébként el tudom kezdeni, hogy ez mondjuk italozgatás után is vicces. Hát, ez az tudom. Ott a Murana. Jaj! Ez a hal. Bartos. Jó. Gyuri célja, a szépes lap egy... Gyuri. Zoli célja, az összes a begyűjtése. Gyuri Zoli. Gyuri Zoli. Na, gyerünk. Hát, kettő jön. Madár. Kericsilag. Azt akartam mondani, hogy polip, de nem volt senkinek. Mi ez? Medúza. Tessék. Ez az véka. Most az esélyeim. Most be kell hiszen. Szeretném jelezni, hogy ott még semmi nincs, csak itt egy szájunk már. Három, kettő, egy. Én nagyon próbálkozom hiddel. Mizilo. Delfin.
Én egy kakas, vagy mi az? Csuk! Nem kakas, jó, rám nem fogadom a kakas, mert van külön kakas. Jó, így van. Van. Ez kakasabb most, volt most, mihez képest? 3, 2, 1. Igen. Igér. Micsoda? Ez olyan igér. Az az. Mongúz. Ott is van ezeket? Madár, ilyen kacsamadár. Jóha. Kacsamadár. Kecske, kos. Jó, az kecske. Ja, kecske, kos izé. Kecske, kos izé. Van négy? Nincs. Akkor én nyertem. Akkor, ó. Ki hitte volna? Na, nagyon meg, ügyes vagy, Szép. De ez ott a krumpellér. A forró krumpellér. És még van két játékmód. Hát akkor a célom a teljes igazán. Ez nem jó várható. Következően a Szerezd meg mind című történet lesz. Mit érzetet ezek is fel, mivel játszottál a repülőben? Sokkal nyugodtabb állapotban voltam. Nem szeretek repülni, már egy kis rundika után voltam, tehát még nem volt mennem. Tehát a cél a legtöbbet gyűjteni. Semmi komoly. Lássuk. És akkor 3, 2, 1. Középsülően. Pingvin. Ja, bocs. Akkor ezt elhúztam. Azt vidd el. Igen, Pomutelen. Medúza. Mi? Majom. Nézd, megmutassuk. Fel sem fogtam, de nem van. Biztos voltak. Majd belejöttök, ez arról szóval bele tudtok jönni. Egyébként az eredetihez képest nekem ezek az állatok jobban beazonosíthatóak. Nekem, nem tudom, én az eredetén egy csomó alakzatról nem tudtam megmondani, hogy ez mi. De itt legalább valami fogalmam van azért. Mehet? Uh-huh. Na. Macska. Ez a mosómedve. Opossum. Ez a cica. Mosómedve. Zebra. Ez Daniel. Gyorsabb kéz. Én nagyinak érzem magam. 3, 2, 1. Nyuszi. Rákocska. Rákocska. Nyuszi. Tehén. Ez. Aha. Most nem is kaptam. Na tessék. Milyen érzés? Szégyen. És tapozott a klubban. Svéd. 3, 2, 1. Puputeve. Mi van? Karcsájú delfin. Rákocska. Az rákocska, ez nagyon bejön neked, Zoli. Nem hiszem el. Kész elhiszitek? De most komolyan. Csak szerencség van. Na persze. 3, 2, 1. Krokodil. No worries, de fel se fogtam, hogy mivel kell. Pulykakakas. Kacsa. Egyébként nagy ereje ennek a játéknak, hogy újra nevezzük az állatokat. Nagyon-nagyon sok ilyen stratégia volt az előző játékban. Én akkor nem mutatom meg mindenkinek, lap a kedvencem, amikor játszottam egy kislánynak, akkor mondja, letakarta. A kecske. Azt meg akkor találgat, hogy pók, és így, ja tényleg. Csak berezsdiszkírozza, hogy na, figyelj. Ez a pelikán madár. Jó. Köszönöm. Most a sajátodat is vittem? Persze. Bármelyiket. Amelyiket tudod. Játéktechnikai trükkök ezek. 3, 2, 1. Szúnyoglárva. Farkas. Bogoly. Nagyon könnyű belekobajodni a lehetőségekbe. Ez a mosómaci. Opossummal, medve. Mosómedve. Akkor nem opossum. 3, 2, 1. Jeges medve. Fókasz. Jeges medve. Nem is tudhatod ennyi idő alatt. Gorilla. Igen. Na, jól van. 3, 2, 1. Pig. Malac. Pelikán. Oktopusz. Az. Ez egyébként nyelvtanulásra nagyon jó. Van egy ismerősünk, aki nyelvtanításra használja. Japán nyelvet tanít vele. Jelen lennék, csodálatos lehet. Ez fantasztikus. 5.1-ben hallgatni japánul. Most gondolod el. Hadigadó! 3, 2, 1. Bibaj. Ez a viziló. Igen, de vigyél. Oktopusz. Mert is hívtuk át őket? Jó ötletnek tűnt. 3, 2, 1. Meggyalázzák a játékot itt. Viziló! Azt akartam mondani, hogy delfin, de az nincs is. Kis mo-
mókus, titkács, majom, izé. Mókus. Medve, disznó, majom, ember. Denevér. Szép denevér volt az. Szegény, kicsi, kicsi. És lefogultam. 3, 2, én ugyanígy érzem. Tengeri csikó, vagy tengeri hal, vagy mi ez? Tengeri csillag, ez az, ezt a szót kerestem. Hát most sajátomat találok, közöset, másnét. Mókus! Mókus! Polip! Vagy medúza, medúza ez. Nem polip. Pufóka. Ja, pufóka. És még viccre is marad ideje, figyelj! Úgy egy kis flikkeket is beleszél a megfejtésbe. Melyik úgy unatkozik. Szerintem most nem vezetek. Nem? Nem. Nem. Három, nem. Három, kettő, szerintem igen, de most behozom. Figyeld. Tebe. Tebe. Ló. Hát ez nem igaz. Szerintem vezetsz, nem tudom. Most én azt gondolom. És számolja. És vége. Most te segíted. 10. 9. Hagyd abba. 21. Micsoda! Micsoda! Na jó, az utolsó verzió. Az utolsó, a legbolaszabb. Ezt a kedvencem, a mérgezett alma. A mérgezett alma lényege. Aki a legtöbbet, aki a legkevesebbet gyűjti, ő győz, a többiekkel, a többieknek gyűjtöd. Tehát úgy fog kényezni a játék, hogy mindenki előtt lesz egy. Felfordítjuk a teljes tócot, és a többieknek gyűjtesz dolgot, és a játékosok kommunikáció nagyjából tartsák egyensúlyban. Tehát hogy dönthetünk úgy, hogy valaki nem annyira jelenő jól, így ráfordulnak a többiek, és úgy elkezdik meggyűjtögetni. Yes, úgy érzem, hogy ez egy... Remélem, hogy sokat tudod. Ez egy konfrontatív játék volt, és pont ez a varázsa, hogy mindaz öt játék van egy picit más, és választhatnak a játékosok, melyiket preferálják. Ez nagyon gonosz tud lenni, amikor azt érezzük, hogy valakinek nagyon jól áll a zászló, de jaj, neked olyan kevés, így ráfordulnak az árjuk, és megszúrják a többieket. Ha felkészültek, akkor csak a sok. Ennyi a játékszabály. Szerintem egyébként zseniális, hogy mindegyik között van kettő azonos. Szerintem ezt a mérgezett almát, ezt a három az egy ellen megnevezhetjük el ebben a helyzetben. Én most itt magamnak fogok gyétegen. Tehát a sajátodat nem érzed, azt majd megteszik a többiek. Ha elkészültetek, akkor csapassuk. 3, 2, 1. Megegyeztem Dani állatait. Viziló. Menjél már. Ő csikóhal. Így van. Csikóhal. Szabas. Papagáj. Jó játék. Bék, nem. Delfin. Nem béka. Vagy karcelmi delfin. Oroszlán. Na. Menjél már. Halacska. Dobod el. Menjél már. Delfin. Tessék, azért te is. Köszi. Kapsz kicsit. Aligátor. Teknős. Nem. Az nem ugyanaz az állat. A fenébe. Farkas. Mi? Ott az a pici. Tényleg. Hogy vetted észre? Tigris. Segítsetek már, hogy ez mi? Az egy tigris. Az egy tigris? Az piros egy tigris. Oké. Én nem találkoztam vele, az lehet. Ez az ötödik játékmód, és még nem láttam. Mennyit? Nem. Jok. Várjál. Jok. Pupu! Pupu! Medúza. Kicsit úgy érzem, rám szálltam. Nem. Ő rénszarv. Vas. Húha. Flamingo. Nem már. Sündisznó. Nem már. Szúnyog. Ez a furcsa tehénszerű lény. Birka. Malac. Organizmus. Birka. Na? Még egy birka. Birka. Delfin. Na? Oda kéne, oda muréna. Moszkító. túl sokat látok. Sündisznó. Nem tudom, hányszoros. Tigris. Fúj. Gorilla. Na. Kos. Delfin. Te csak... Drágán, te csak rám pakolsz. Igen. Ez a pisilős hót. Ez a kis madár, mi ez? Macska. Jó, oroszlán oda. Oroszlán. Macska oroszlán. Jó. Lény. Bagoly oda. Bakker, ott volt a kakas. Kakas! Puputeve. Panda. Ez remek. Macska szerű állat. Ez a remek. Skorpió. Élvezi, látom. Egy egurén a... Nem is igaz. Elég. Elég már. Egy barika. Nem már. Szamár. Szamár. Így van.
Egy, ez a tulok. Tulok? Ökörkör elnöke. Igen. És a tyuk. Tyuk. Visszakapod a tyuk. Nagyon jó. Nagyon jó. Medve. És a végén pedig egy gorillát kapzolik. Akinek a legkevesebb van. Ez a játékmód nem lesz a kedvencem. 9. 13. Számolj csak! Ezt is megértem! Kilencszer Egert sikerült összehozni. 20. Ezt komolyan is tudtam nyerni a kedvencemre? Együtt nyertünk! Osztozunk! Hivatalos! A játék szabály írja, hogy most valami végső összecsapásban összegáltunk az önkel, de szerintem... Én átadom. Szerintem kerekítsük le. Szerintem ezt általában még egy játékkal lett. Igazából lekerekíteni, de... Egyébként igen. Nagyon kérdésebb vagyunk, hogy ha próbáltátok a játékot, akkor melyik a ti kedvenc játékmódot, kérlek írjátok meg kommentben. Hogyha tetszett ez a gameplay, akkor kérlek dobjátok egy lájkot, és egy megosztás, hogy minél többen találkozhassanak ezzel a tartalommal. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek. Köszönjük. Szívből gratulálunk, Dániel. De igazából nem ment volna. Köszönjük. Szép. Reméljük, hamarosan találkozunk, addig is jó játékot. Sziasztok. Sziasztok.